A teljesítmény mondjuk úgy, hogy két részből áll, a teljesítő képességből és a teljesítő készségből. Ugye hiába van meg a képességünk, mert edzettünk, meg van a kondicionális képességünk például, hogyha éppen fáradtak vagyunk, hogy akkor nem vagyunk készek arra, hogy teljesítsünk. És ezek határozzák meg a teljesítményt, és mennyi minden befolyásolja. És ezt kell megérteni egy edzőnek, és ezt kell tudnia átlátni bármely pillanatban, hogy mondjuk az a gyerek, aki eljön délután edzése, miért nem tud az edzésen teljesíteni. Nem azért, mert büdöskölök, és nem akar, vagy nem érdekli, lehet az is persze természetesen, hanem azért, mert mondjuk egész nap az iskolában ült, háromszor felelt, négy dolgozatot írt, elfáradt az agya, elfáradt az idegrendszere, plusz nem evett mellette egész nap semmit, nem volt folyadékbevitel egész nap, és akkor eljön délután edzésre, akkor ott kezdjél vele valamit. Hát az nyilván nem fog menni. Sziasztok, Builder podcasterek! A következő videóban sajnos képhiba fog látszani. A kamera nem tudott rendesen fókuszálni, úgyhogy ezért elnézést kérünk, aki videós formában nézi, ne lepődjön meg, hogy többször fókuszt veszít a kamera, amikor én beszélek, azonban ez nem von le semmit a beszélgetés értékéből, és Tibor teljes mértékben jól látható, illetve az előadásnak az anyaga is jól látható. Még egyszer elnézést kérünk a képhiba miatt. Jó szórakozást! Sziasztok, Builder podcasterek! Üdvözlök mindenkit, egy legújabb Builder podcast. A mai adásban végre tudunk egy picit foglalkozni a csapatsportokkal. Ugye eddig mindig arra gyúrtunk, hogy te izmos legyél, illetve ez most is így van, viszont kicsit háttérbe szorultak a kitartást igénylő sportágak és a csapatsportágak. Úgyhogy most a csapatsportokkal és erről a kitartással fogunk foglalkozni egy picit. Vendégem a lehető legjobb ebben a témában, akit régóta követek, és munkásságát is régóta követem. Üdvözlöm Fülöp Tibort itt a stúdióban. Szervusz Tibi, köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást. Szervusz, nagyon szépen köszönöm a megtisztelő meghívást, és üdvözlöm a kedves nézőket, hallgatókat. Köszönjük szépen. Én felolvasnék egy rövid bemutatkozóját Tibinek, és akkor utána rátérünk konkrétan a témánkra is. Hát egy kis mélyrepülés lesz, de kövessetek minket, majd látni fogjátok az adásban a kivetítést, hoztunk ismételten egy pár diát, mert szerintem itt érdemes, hogyha látjátok is, hogy miről beszélünk pontosan, és akkor így képi vizualizációval könnyebben érthető lesz a téma. Egy pár mondatot engedjetek meg, hogy képbe kerüljetek esetleg, aki nem ismeri Fülöp Tibor munkásságát, akkor hogy mivel is foglalkozik ő. A kerékpáros edzőképzés Németországban végezte, a Német Olimpiai Sportszövetségnél is itt szerzett A-licenszes diplomát, ahogy a terhelés diagnosztikai képzéseket is, laktárdiagnosztika és a spiroergometria. 29 éve edzősködik, a terhelés diagnosztikával való ismertsége is hasonlóképpen datálható. Első hazai privát sportlabor 11 évig működtette, mely iparágat teremtett Magyarországon, az állóképességi diagnosztika és a személyre szabott edzéstervezés szolgáltatás területén. Jelenleg a Magyar Kerékpáros Szövetség oktatási és sporttudományi koordinátoraként, valamint a Magyar Testnevelési és Sporttudományi Egyetem kerékpáros szakvezetőjeként a magyar kerékpársport szakmai alapon történő újjáépítését segíti. Gyerekkora óta a hegymászás és a barlangászat a fő sportága, de futott hegyi maratont, volt vívó és persze kerékpárversenyző is. Nagyon szép szakmai pályafutás. Rengeteg közös pontunk van egyébként, itt az elején beszéltük, hogy Németország, meg a hegymászás, barlangászás. A feleségem vívó volt, azt el is felejtettem. Na hát akkor egy újabb közös pont, egy, igen. Igen. És hát én nagyon rövid ideig voltam vívó, ez az általános iskolában volt, és ugye néztük a kalandfilmeket, hogy Lagarder lovag és társai, és milyen jó Jean-Marie filmek, és a testnevelő tanárunk véletlenül pont egy vívó szakember volt, és akkor megkérdett az iskolában, hogy lehet akkor vívásra jelentkezni, és természetesen mentünk, majd aztán átkerültünk a Dózsába, ott valahol az Andrássy út környékén, és akkor oda jártam egy ideig, ugye tör vívni, de hát aztán nem lett belőlem vívó. A MTK-nál versenyzett a felesége annak idején. Ó, szuper, egy csomó közös pontunk van. Hogy jött ez a Németország meg a német képzés tulajdonképpen? Ez egy nagyon, mondjuk úgy, hogy klassz történet, én mindig azt szoktam mondani, hogy ez egy nagy szerencsém volt. Gyakorlatilag ez ott kezdődött, hogy általános iskola 3-tól 8-ig németül tanultunk az iskolában, a kötelező orosz mellett. És mellette a szüleim még járattak külön órákra is németből, nem azért, mert nem ment, hanem pont azért, hogy menjen még jobban. És aztán, amikor én elkezdtem kerékpársporttal, illetve edzősködéssel foglalkozni 1993-ban, akkor
mivel hogy magyar szakirodalom nem nagyon volt, így a német nyelvtudásnak áll a német szakirodalomhoz tudtam fordulni, ami olyan szempontból is egyszerű volt, hogyha kimentünk mondjuk Bécsbe a kedvenc könyvesboltomban, úgy hívták, hogy Alpin Aktuell, ahol hegymászó könyveket árultak elsősorban, de viszont volt egy sporttudományi részleg is, és hát akkor ott egyértelmű volt, hogy először több mint 2 órát ücsörögtem a hegymászó könyvespolcok előtt, és utána pedig átmentem a túloldalra, és ott újabb 1 órát még keresgéltem a sporttudományi szakirodalomból. De egyébként hát bárhol Németországban vagy Ausztriában, ha bemegy az ember egy könyvesboltba, elég nagy eséllyel talál különböző sportágakban, vagy általános edzéstudományban szakkönyveket. Akár populárisabbakat, akár kimondottan tudományos szakkönyveket. Ugye azért nálunk ez még nem jellemző, most már egyre több ilyen irodalom jelenik meg, többek között például Lakatos Péternek hála, de azért még nem úgy van, hogy bemegyek egy könyvesboltba, és akkor mondjuk kerékpársport szakkönyv részleg, és akkor ott lehet válogatni. Úgyhogy így jött maga a német edzéstudomány. Én először ezekből a német szakkönyvekből tanultam az általános edzéstudományt, illetve a kimondottan a kerékpárspecifikust, itt mindenképpen megemlíteném Wolfram Lindnernek a nevét, én úgy szoktam mondani, hogy a kerékpáros pápa, ugye ahogy nálunk az úszópápa mondjuk Széchi Tamás, vagy az amerikaiaknak James Councilman, nyugodtan mondhatjuk, a világ legsikeresebb kerékpáros edzője volt, már sajnos nincs közöttünk, és ő egy tökéletes könyvben leírta azt az edzésrendszert, ami tulajdonképpen ugye kelet-német alapokon nyugszik, de a mai német kerékpáros edzésrendszernek is az alapját képezés. Hát ebből, gyakorlatilag ebből táplálkoztam én a kezdetekben, és aztán amikor elmentem a német edzőképzésre, akkor ott is természetesen azért egy-két dolgot hozzátettünk, de azért az alapok megvoltak, és hát végül is azért elég jól sikerült ott a vizsgákat is abszolválni. Ha nem veszik a kedves nézők, hallgatók nagy képűségnek, én lettem az osztály első. Ami azért, nem is azért mondom, csak úgy érdekes volt, hogy azért sporttudományi szakemberek, vagy korábbi világbajnok, vagy olimpiai helyezett német kerékpár sportolók is voltak az edzőképzés résztvevői között. Tehát így nekem ez akkor egy ilyen nagy siker volt, és örültem neki, de igazából ezt az alapoknak köszönhettem, tehát nem feltétlenül annak, amit ott tanítottak. És hát azért az alapok azok így a német szakirodalomból azok elég bőségesek voltak, és aztán természetesen ez a vonal ment tovább. Ahogy elkezdtem én edzősködni, így jött a képbe a teljesítménydiagnosztika, és azt még egyébként hegymászóként ismertem meg, ezt a terhelés diagnosztikai vonalat az akkori sportkórházban, az OSEI-ben, Sportegészségügyi Intézetben. Akkor dr. Malomsok Jenő volt a terheléses vizsgálatoknak a fő szakembere, és hát Jenő bácsi, Isten nyugosztalja, ő hozzájártam be, aztán a versenyzőimmel is oda jártunk vizsgálatra, és gyakorlatilag minden héten bent voltam nála, és egy ilyen közös munka volt. Ő mondta is nekem, azt mondja, Tibor, aki velem akar együttműködni edző, annak nehéz dolga lesz, mert annak terveznie kell, tehát nem csak úgy van, hogy a hasamra ütök, és akkor mondok valamit, hogy na, akkor ma gurulunk 100 kilométert, hanem akkor ott van ugye mérés, tervezés, edzés, visszamérés, stb. Tehát ez az, ami akkoriban hát ugye létezett, mert jártak oda a különböző sportágak valamilyen fajta terheléses vizsgálatra, de nem feltétlenül valósult meg ez a tudomány és az edzői gyakorlatnak az együttműködése. És én ezt kezdtem el, hiszen ezt tanultam a német szakirodalomban, hogy ez így működik, és ezt kezdtük el, és Jenő bácsival ezt jól tudtuk végezni, és hát tőle is természetesen nagyon sokat tanultam, és aztán hát elmentem ugye Németországba, sportorvosi teljesítménydiagnosztika, vagy laktátdiagnosztika volt a képzésnek a neve. Ezt professzor dr. Kuno Hottenrott tartotta, aki volt a Magyar Triatlon Szövetségnek is a szaktanácsadója, a Magyar Triatlon válogatottnak egy időben. Aztán pedig egy spiroergometria kurzust végeztünk el sportorvos kolléginával. Úgyhogy így lett így mondjuk úgy, hogy komplex a történet, és így kötődik ez Németországhoz, illetve a német nyelvhez. Ugye a hegymászás az egy másik oldal a dolognak, ott inkább nem is annyira Németország, mint inkább Ausztria az, ami ebből a szempontból mérvadó. Csodás Alpok. Úgyhogy nagyon-nagyon jó, így van. És hát ami még nagyon fontos, és ezt azért mondom, megint csak nem a magam fényezésére, hanem hogy tanuljanak belőle az edző kollégák, hogy
hogy azzal, hogy elvégzek bárhol, bármilyen kurzust, vagy egy továbbképzést, akár a világ legjobb szakemberénél, vagy járok hetente hozzá konzultációra, az még kevés itt a folyamatos önképzés, hiszen a sporttudomány az napról napra fejlődik, változik. Vannak dolgok, amik felbukkannak, aztán eltűnnek, ugye újdonságok, új kutatások, vannak olyan dolgok, amik eltűnnek egy pár évre, évtizedre, aztán újra visszajönnek, hogy az mégsem volt akkora hülyeség, de hogy ezekkel úgy naprakész igyekezzen lenni az ember, hát teljesen naprakész soha nem tudsz lenni, mert gyakorlatilag ugye maga az edzéstudomány, vagy még tágabban a sporttudomány, az rengeteg szakterületből áll. És hogyha te edzőként azt mondod, hogy én teljesen napra kész vagyok mindenben, akkor az valószínűleg azért messze áll a valóságtól. A polihisztorok kora lejárt szokták mondani, az utolsó magyar polihisztort Herman Ottónak hívták, ő meg már elég régen elhunyt. Lehet érteni több dologhoz, de végeredményben edzőként ahhoz kell érteni, hogy megírok egy edzéstervet, vagy vezetek egy edzést, és akkor az olyan legyen, amilyennek lenni kell, személyre szabott terhelés, stb. És akár még hozzátehetném a pedagógiát is, tehát mindenben nem lehet az ember naprakész, viszont azért tájékozottnak kell lenni az edzőnek a különböző szakterületek, akár a dietetika, a sportdietetika területén, bizonyos szinten, legalább olyan szinten, hogy megértsem azt edzőként, hogy miért nem én fogom írni az étrendet a sportolónak, hanem miért küldöm el mondjuk egy sportdietetikushoz. Jó, hogy én edzőként kell, hogy pedagógus legyek, meg bizonyos mértékig pszichológus is, de a komolyabb pszichológiai segítséget azt majd a sportpszichológus fogja neki adni. És így tovább, akár mondhatnám a sportorvost is, hogy ugye nyilván van egy ilyen orvosi vonatkozás az edzői munkának, hogy mester, fáj a torkon, mit csináljunk, és akkor nyilván valamit kell mondani, ilyen hogy most akkor nem terheljük, vagy vegyünk vissza a terhelésből, vagy pihenő, stb., de nem én fogom őt meggyógyítani, és akkor azt mondom neki, hogy akkor el kéne menni a sportorvoshoz. Nem általános szakemberhez, hanem a sport irányú szakemberhez. És úgyhogy én elsősorban hát edzőként működöm, bár mostanában már inkább az edzőképzés területén, különböző sportág, elsősorban a kerékpár sportban, de különböző sportágaknak az edző továbbképzésében, edzőképzésében, illetve különböző konferenciákon szoktam előadni. Az edzőség is megvan még, de inkább ez az oktatási vonal, hiszen ezt is fontosnak tartom, hogyha szereztünk tudást, szereztünk tapasztalatot, azért 3 évtized alatt csak sikerült valami tapasztalatra szert tenni, akkor azt ne tartogassuk magunknak, hanem adjuk közre. És ez megint egy olyan tanács a fiatalabb kollégáknak az önképzésen kívül, hogy egymással is osszuk meg a tudást, tehát nem attól leszünk többek, hogy mi tudunk valamit, és azt birtokoljuk, az egy rövid távon lehet, hogy jelent valamilyen fajta versenyelőnyt, de sokkal többet jelent az hosszú távon, hogyha egymással kommunikálunk, tapasztalatot cserélünk, tudást cserélünk, lehet olyan dolog, amihez te sokkal jobban értesz, én kevésbé, én elmondok neked olyat, amiben talán az én tudásom nagyobb, és kapok tőled olyan információt, amit viszont eddig nem tudtam. Tehát akkor mind a ketten többek lettünk általa, hogyha ez így meg tud valósulni a legtöbb sportágban, mondjuk akár országos szinten, vagy legalább ott egy kis mikrokörnyezetben, hogy az edzők egymástól is próbálnak tanulni, akkor sokkal előrébb halad a hát az egyetemes sporttudomány is, meg az, ami ott a gyakorlatban épp az adott edzőnek fontos. Nagyon sok fontos mozzanatot mondtál most. Egyik, amit majd itt az első képen is majd látjátok a kedves nézők, meg aki Spotin nézi, ott is már van videós verziót is, mert tudjátok nézni. De ugye azzal szeretnénk foglalkozni, hogy a magyar sportolók jobb teljesítményt tudjanak leadni, hiszen rengeteg kiaknázatlan lehetőség van bennük. Sosem felejtem el azt a példát, még a Szász Máté mondta, vagy az ő előadásában volt, nem is tudom, talán az egyik színlabos képzésen, vagy hol, vagy lehet pont Siófokon, az Azurban hallottam valamelyik előadáson, hogy volt egy hosszú táv futó, aki ilyen májkrémes zsömlével készült valamire. Tehát, hogy a dietetika oldaláról ezt erősen meg lehetne támogatni, vagy kiegészítőkkel, vagy a táplálkozással, hogy nagyobb teljesítményt hosszabb távon tudjon leadni. És itt látjátok ezen a képen is, hogy mik azok, amik meghatározzák, és Tibi itt most említette genetikai faktorok, vagy az edzésterhelés, szociális faktorok, tehát egy pszichológus, egy dietetikus, egy sportorvos, aki az egészségi állapotot felméri, fizikai faktorok, tehát ezek mind hozzájárulnak ahhoz, hogy egy magyar sportoló
sokkal jobb teljesítményt tudjon leadni. Nagyon fontos, ez az alapja mindennek, én azt gondolom. Van egy 8 napos képzésünk az állóképességről, az Endurance Specialist képzés, és ott is az első órák azok erről szólnak, hogy a teljesítmény faktorok, és hogy miközben ennek az állóképesség, ez az állóképesség ott van a fizikai faktorok csoportjában, a kondicionális képességek alcsoportban, de gyakorlatilag itt arról van szó, hogy mik azok, amik az aktuális teljesítményt meghatározzák. A teljesítmény mondjuk úgy, hogy két részből áll, a teljesítő képességből és a teljesítő készségből. Ugye hiába van meg a képességünk, mert edzettünk, meg van a kondicionális képességünk például, hogyha éppen fáradtak vagyunk, hogy akkor nem vagyunk készek arra, hogy teljesítsünk. És ezek határozzák meg a teljesítményt, és mennyi minden befolyásolja. És ezt kell megérteni egy edzőnek, és ezt kell tudnia átlátni bármely pillanat. Adban, hogy mondjuk az a gyerek, aki eljön délután edzése, miért nem tud az edzésen teljesíteni? Nem azért, mert büdöskölök, és nem akar, vagy nem érdekli, lehet az is persze természetesen, hanem azért, mert mondjuk egész nap az iskolában ült, háromszor felelt, 4 dolgozatot írt, elfáradt az agya, elfáradt az idegrendszere, plusz nem evett mellette egész nap semmit, nem volt folyadékbevitel egész nap, és akkor eljön délután edzésre, akkor ott kezdjél vele valamit. Hát az nyilván nem fog menni. Tehát ugyanez a verseny teljesítményre is, hogy minden pillanatban rengeteg minden határozza meg azt, hogy milyen teljesítményt is befolyásolja, hogy milyen teljesítményt tud nyújtani a sportoló, vagy éppen támogatók ezek a tényezők, vagy éppen hátráltató, gátló tényezőkről beszélünk. És az edzők általában akkor gondolkodnak el ezen, amikor a csúcsformáról van szó, hogy most van a formaidőzítés, és akkor az X napon, amikor a főverseny van, akkor ezeknek gyakorlatilag minden teljesítményt meghatározó tényezőnek stimmelnie kell, és nem lehet. Csillagok hálása is jó legyen meg. Igen, igen. Na most ez igaz, persze nyilván egy célversenynél a legfontosabb verseny csúcsformával kapcsolatban, de ugyanezek határozzák meg a délutáni edzésen is, vagy bármelyik felkészítő versenyen is a teljesítményt, és egyébként hozzáteszem, hogy nem csak a sport teljesítményt, hanem a napi munkavégző képességet is. Ha valaki egy gyárban dolgozik, mondjuk egy szállítószalag mellett, ugyanezek a tényezők hatnak rá, és ugyanúgy befolyásolják a teljesítményét. Itt egy picit látjátok kifejtve is, felsorolás jellege, nyilván nem fogunk tudni végigmenni mindenen, de nagyon-nagyon sok oldalról hozzájárul, hát a mindennapi teljesítményhez is, illetve a sport teljesítményhez is, szociális faktorok, család, párkapcsolat, de minden benne van, még az is, hogy mit láttál reggel a tévében, fizikai faktorok, táplálkozás, egészségi állapot, tehát rengeteg tényezőtől függ az, hogy mit tudunk. És ezek még csak az alcsoportok, ugye ott az időjáráson belül még mindig föl lehetne sorolni, aztán kibontani, hogy a hőmérséklet, a szél, a páratartalom, ez az amaz, és hogy ezek egymással is kölcsönhatásban vannak, akár az egyes alcsoportok, akár az egyes tényezők, vagy más csoportokkal kölcsönhatásban ezek tudják erősíteni, vagy gyengíteni egymásnak a hatását. Ugye mondjuk a szél, akkor az hat a hőmérsékletre, az hat az öltözködésre, akkor az hat a folyadékbevételre, táplálékra. Hát nálunk elmondják, mert én elmondom. Uh-huh. Aztán, hogy mindenhol ebben hogyan mennek bele, milyen mértékig, azt nem tudom. De ugye ott van, hogy csúcs teljesítmény, és most ez pont akkor a csúcsformával kapcsolatban. Ugye egyrészt legyen kiváló forma, az rögtön két tényezőből áll, a fittségből, tehát a képességből és a kipihentségből, a készségből, és természetesen ideális körülmények is kellenek egy jó teljesítményhez, és ezek lesznek azok az egyéb tényezők, amelyeket hát optimalizálni kellene. Ugye nyilván az időjárással nincs ráhatásunk, de amire van ráhatásunk, mondjuk az időjárással szemben például az öltözködésre, akkor azzal foglalkozni kell. Tehát nem várhatjuk el úgy a jó teljesítményt, mondjuk egy esőben, egy hidegben, mondjuk egy kerékpárversenyen, hogyha nincs megfelelően felöltözve a sportoló, akkor ott idereg, akkor az energia felhasználása is gyorsabb, akkor természetesen nem marad majd a teljesítményre energiája, és akkor ugye ez meghatározza a táplálkozást, verseny közbeni táplálkozást, meg sok mindent, és akkor ennek lesz aztán a végeredménye az, hogy hanyadik helyen ér be a célba. Hú, de durva, nagyon sok összefüggő tényező van, nem is gondolnék rá. A szociális faktor nekem egyből feltűnt, szurkolók. Igen, azért ellenszélben teljesíteni mondjuk fotball közben azért elég nehéz. Hát vagy ellenszélben, vagy gondoljunk most a magyar válogatott, ugye milyen népszerű, mivel hogy azért igen, mondjuk úgy, hogy sikeresek és jó teljesítmény nyújtanak, és az a támogató közeg, az a szurkoló tábor azért az úgy szerintem úgy hozzá tud tenni, hogy én nem vagyok csapatsportoló, mert a labdarúgást szeretem, szeretek focizni, meg kosarazni, de hát azért
azért az hozzá tud tenni. És az ellenszél természetesen, az ellendrukkerek, hát az is le tudja nyomni. Ugye itt ez összefügg a pszichés faktorokkal például, meg akkor összefügg mondjuk ott a szociális faktorból, hogy tényleg egy sportpszichológus hogyan támogatja a sportoló, vagy akár az egész csapatnak a tevékenységét, és hogy ugye mindig van ez a hazai pálya, meg idegenben lépünk pályára történet, és nyilván van ebben valami, de én azt gondolom, hogy ha fizikailag is, mentálisan is, minden szempontból van egy jól felkészült csapat, egy magabiztos csapat, ráadásul még az előzményekben még sikeres is, akkor nem kell, hogy remegő lábakkal pályára lépjen, akkor se, hogyha 60 ezer ellenszurkoló tombol körülötte. Akkor azt ki kell tudni kapcsolni. Igen, igen. És ez mind szinte külön szakembert igényel. Maga szociális faktorok, ugye, hogy külön ember, a táplálkozás külön ember, sportorvos. És, tehát egy teamnek kéne dolgozni azért, hogy teljesítmény növekedjen egy bizony. Pontosan manapság már ez van, hogy performance teamek, szakmai teamek működnek egy csapat körül, de gyakorlatilag az egyéni sportolóknál is ez van. Uh-huh. Az már megszűnt, hogy van egy darab edző, és akkor mindent ő lát el minden területet. Ez a modell, ez már nem igazán lehet sikeres, hogy maga az edzői munka is differenciálódott. A három edzői alapfunkció, vagy alapfeladat, az az edzés tervezés, az edzés vezetés és a versenyeztetés. Ebben nincs benne az, hogy még szerelem a kerékpárt, még bemelegítő masszást adok a sportolónak, meg még mellette elmegyek nevezni, meg stb. Ugye mind megvan az a szakember, akinek ez a feladata. Nyilván egy utánpótlás edzőben ott megjelenik mind a három dolog, az edzés tervezés, edzés vezetés és versenyeztetés, és meg kell tanítani a mindegyik területet a sportolónak, és meg kell tervezni az edzést, amit utána levezet, és el is viszi versenyre, és megtanítja, hogy ez mivel jár. Ugye, de egyébként a felnőtt csapatoknál már ez az edzői funkció is így szétvált. Ugye vannak, akik az edzés tervezéssel foglalkoznak, és az adatoknak a kiértékelésével, edzés adatok, versenyadatoknak a feldolgozásával, és vannak olyan például a kerékpársportban a sportigazgatók, akik meg a versenyeztetéssel foglalkoznak elsősorban. Ugye ez mindenki ismerheti, mondjuk, aki nézi a Tour de France-t, vagy valami hasonló versenyt a televízióban. Akik vezetik a kísérő autót, ők a sportigazgatók, ők felelősek mondjuk a csapat stratégiáért, taktikáért, és nem biztos, hogy ők egyébként edzést vezetnek, vagy edzést tervet írnak. Lehet olyan, hogy igen, de alapvetően az egy versenyeztető edző szerepkör. Ez Magyarországon mennyire jellemző vajon, hogy vannak ezek a szakemberek, mert mikor, ugye én a táplálkozás tudományával foglalkozom nagy részt, és nagy örömömre volt, mikor találkoztam a Barcelonának a sportnutritionist, minek mondják ezt magyarul? Sportdietetikus. Köszönöm, igen. A Asker Jukendrup, ugye egy holland fiatalember, imádom az írásait, és zseniális, de ilyenek lehet, hogy van itthon is, csak még nem találkoztam vele. Ez terjed már Magyarországon, és hogy így szeparálják ezeket a... Hát az egyik legnagyobb nevet mondtad egyébként ezen a területen, azt gondolom, általában állóképességi sportokban is, meg mindenhol jelen van. Magyarországon egyre inkább terjed ez a dolog, és egyre többen propagálják ezt a szemléletet, hogy performance team, akár a kosárlabdában Rád Géber Lászlónak a nevét említhetném, aki a legtöbb előadásában erről beszél, hogy szeparáljuk működik ez. Végre, ne egy kézbe legyen van, minden. Így van, és akkor elmondja, hogy ő neki régen volt egy szertárosa valahol a pincében, és akkor egyébként meg egyedül csinált majdnem mindent, amikor ugye aktívan edzősködött mondjuk Pécset. Most már egyértelműen ez van, hogy performance team, tehát ebben érdemes gondolkodni. Mm-hmm. És egyébként az amatőr sportolók, akik mondjuk triatlanoznak, kerékpároznak, futnak, ők is már több szakemberrel veszik körül magukat, tehát aki megteheti természetesen. Elmegy sportdietetikushoz, fogad egy edzőt, ugye, akkor van külön erőnléti edző, aki mondjuk a konditermi vagy erőfejlesztő edzésekért felel. Adott esetben elmegy sportpszichológushoz. Ugye ez is egy érdekes dolog, ez a sportpszichológus. Amikor egy holland csapatnak voltam segítője a Tour de Hongrin, egy jó pár évvel, mondjuk egy 10-15 évvel ezelőtt, akkor megkérdezte a holland kolléga, hogy nálatok mennyire használják a sportpszichológiát. És mondtam, hogy hát nem annyira. Azt mondta, hogy az baj. És azóta egyébként ebben is nagy változás van. Egyrészt nagyon sok végzett sportpszichológus van, másrészt körülbelül ott a pekingi olimpia táján ébredt rá a magyar sport, ahol kint volt azt hiszem egy vagy két sportpszichológus az egész magyar olimpiai csapattal, és
ott látták, hogy mondjuk, mit tudom én, a Phelpsnek van kettő, csak most mondtam egy számot, vagy a német olimpiai labdarúgó csapatnak van hat, ugye az egész magyar olimpiai csapatnak meg van kettő, ami ilyen tűzoltásra alkalmas, hogy rohangálunk egyik csapattól a másikig, és azóta ugye rengeteg végzett sportpszichológus van, és egyre több helyen alkalmazzák is őket, egyre több sportágban, azért ahol eredmények vannak, ott általában felbukkan a szakember. Mi lehet a beszélgetés, hogy úristen, nem merek kiállni, nem érek sem, vagy tehát, hogy mit éreznek bennünkkel a sportolók, hogy mi lehet egy ilyen beszélgetés? Ezer dolog lehet, ugye én nem vagyok sportpszichológus, de Lénárt Ágot az egyik legkiválóbb szaktekintély Magyarországon, ő például elmondta ezt, hogy ott voltak kint az olimpián, és jött oda, mit tudom én, este 10-kor a sportoló, hogy hát őt zavarja ez a, mit tudom én, 60 ezer néző. És akkor most ezzel mit lehet kezdeni? Mm-hmm. És lehet kezdeni valamit. Aha. Tehát meg tudták oldani, van erre rengeteg technika, nyilván ezért van a szakember, ezt én edzőként nem fogom tudni megoldani. Mm-hmm. Tehát ez a lényeg ebben, hogy mondhatom neki, jó, ne foglalkozzál velük, Pistikelje, ha jó lesz az, majd meglátod, bízzál magadban, keményen, így vagy úgy. Nyilván ezek is kellenek, nyilván nem azt mondom, hogy hát, milyen hülye vagy, hogy zavarnak, hát ne zavarjon. Tehát nyilván az edző részéről is kell egy megfelelő attitűd, de ezért van a szakember. Ember. Tehát ott vannak olyan technikák, amit persze meg bizonyos szinten megtanulhat az edző is, de hát ez nem az ő dolga. És megtanulhatod bizonyos mértékig, de attól én sosem leszek sportpszichológus. Tehát ez a lényeg ebben a dietetikával kapcsolatban is ugyanez van, hogy érdekelhet engem a sporttáplálkozás. Az egy más kérdés, ha elmegyek egy sportdietetikus képzésre, és elvégzem, és akkor tényleg sportdietetikus vagyok. Csak akkor kérdés, hogy edző akarok lenni, vagy sportdietetikus. Ugye mind a kettő az szerintem egy egész embert kíván, tehát nem érdemes akkor, hogy ezzel is foglalkozom, azzal is foglalkozom, akkor foglalkozok valamelyikkel, de akkor azzal profi módon. De jó, persze én is több mindennel foglalkozom, úgyhogy egy picit ellentmondásos a dolog, de ezért is mondtam az elején, hogy most már inkább az ismeretek átadásával foglalkozom elsősorban. Ugye sportlaboroknak például a menedzselésével, vagy mentorálásával, ez a jobb kifejezés, ott a szakembereknek a képzése, továbbképzése, betanítása. Nem biztos, hogy én állok oda füleket szurkálni, bár még ezt még szoktam csinálni, de szerintem hasznosabb, hogyha megtanítom több embernek, hogy hogyan kell ezt végezni. Nagyon fontos mondanat, és itt már többször ilyen hangzott a beszélgetés során, hogy van egy diagnosztika, és van sportdiagnosztika. Mondjuk van egy kardiológus, meg van sportkardiológus. Tehát, hogy ezt el kell különíteni ugye élsport tekintetében, nem mindegy, hogy egy szimpla, idézőjelben szimpla humán kardiológus foglalkozik egy sportolóval, vagy konkrétan egy sportkardiológus, hiszen mást látnak, másképp terve. Sőt, nagyon igazad van, sőt, nem csak élsport, hanem amatőr versenysport, vagy akár hobbi rekreációs sport esetében. Én ezt a három kategóriát szoktam elkülöníteni, hogy a hobbi sport az a rekreációs sport, tehát ami a munkavégző képességnek a helyreállítása, újratermeléséről szól, tehát az egészség megőrzés, vagy egészségfejlesztés. Ugye régen ez egy jó vicc, ezt is mindig elmondom, hogy régen ezt úgy hívták, hogy szabadidősport. Igen, ám csak, hogy közben szabadidőnk az megszűnt, tehát az nem nagyon van, és ugye itt az lenne a cél, hogy minél többen mozogjanak, sportoljanak, tehát akkor ne hívjuk szabadidősportnak, mert akkor senki nem sportolna. Rekreációs, ez a tudományos sportrekreáció, a sporttal történő rekreáció, de hát a rekreáció az egy tágabb fogalom, ugye az nem csak a sportot jelenti. Tehát van a rekreációs sportoló, hobbi sportoló, van az amatőr versenysportoló, aki már versenyekre készül, tehát ő céltudatosan készül a versenyekre, de mellette neki van egy fő állása, vagy iskolába jár, vagy akármi, és van az elit sportoló, vagy élsportoló, akinek viszont az a fő tevékenysége, mondhatnánk az, hogy profi sportoló. Az érdekessége az a történetnek, hogy az amatőr versenysportolók sokszor ugyanúgy készülnek, ugyanolyan célokkal, majdnem ugyanolyan edzésmunkával, mint az élsportolók. A különbség az, hogy ő még mellette 8-10 órát dolgozik a munkahelyén. Uh-huh. Ami elgondolkodtató, és nagyon fontos ezt is hangsúlyozni, hogy ugye a terhelés és a pihenés megfelelő aránya, abból lesz a fejlődés. Tehát tevékenykedhetek én a munkahelyemen 10 órát, teljesen mindegy, hogy fizikai vagy szellemi munkát végzek, a végeredménye az, hogy elfáradok, és akkor még mellette ugye edzésmunka, mondjuk valaki triatlonozik, akkor úszás, futás, kerékpár, akkor gondoljunk bele, mondjuk készül egy hosszú távú Ironmanre,
akkor ugye mennyi edzés munkát kell belerakni, jaj, és még mellette ott van a család, hogy a családdal is kéne foglalkozni, és akkor ebben a munka, család, sport háromszögben hogyan tudok nap mint nap megfelelni, úgyhogy még fejlődjek is, egyik terület se szenvedjen csorbát, ugye ha fáradt vagyok, akkor otthon mondjuk morcos vagyok a családdal, nem foglalkozom a gyerekkel, bemegyek a munkahelyemre, elalszom az íróasztalnál. Hát ez nem biztos, hogy jó irányba megy, de azért, mert én teljesíteni akarom x órán belül mondjuk az Ironman. Tehát ezeket azért meg kell találni a hangsúlyokat. Ugye itt van az, hogy a célok és a lehetőségeknek az optimális aránya. És hát a maga a diagnosztika, ami tulajdonképpen nem más, mint állapotfelmérés, az ezt tudja egy picikét pontosítani, vagy éppen az elején beszéltünk, hogy a teljesítményt meghatározó tényezőkről, a teljesítményfaktorokról, és gyakorlatilag a sportdiagnosztika az erről szól, hogy a teljesítmény faktoroknak, teljesítményt meghatározó tényezőknek az objektív felmérése, tehát számszerűsítjük a különböző dolgokat, és akkor azt látjuk, hogy ez most sok, kevés, jó, nem jó, milyen területeken kell fejlődni, és a sportdiagnosztika tehát minden olyan állapot felmérő eljárás, ami egy sportoló esetében megjelenik, sportoljon bármilyen szinten. Ugye említetted a kardiológiát, hogyha, bocsánat, hogy így mondom, Mari néni, Józsi bácsi elmegy a kardiológushoz, akkor az nem sportdiagnosztika. De hogyha Mari néni, Józsi bácsi aktív szenior sportoló, és elmegy akkor már nem a kardiológushoz, hanem a sportkardiológushoz, akkor már sportdiagnosztikáról beszélünk. Uh-huh. Ugyanúgy XY eltöri a lábát, elmegy röntgenre, az nem sportdiagnosztika, az is diagnosztika, de nem sportdiagnosztika. A sportoló, ne adj Isten, eltöri a lábát és megröntgenezik, az sportdiagnosztika. Mert hogy a sportolóval összefüggésben történő állapot. És ez nagyon fontos, hogy mérhetővé tegyünk tehát adatokkal kell dolgozni, hiszen akkor tudjuk, hogy előtte, a terhelés előtt, a terhelés után mi változott? Hol ez kell olyan, mint a performance team. Tehát igen. Gyakorlatilag az is egy, az elmúlt mondjuk az 10-15 évben terjedt el jelentős mértékben, és ugyanez az adatokkal is, hogy jó, mérünk már sok mindent 90-es évek vagy 80-as évek óta, mérünk pulzust, mérünk laktátot még régebb óta, mérünk adott esetben wattot, ugye teljesítményleadást, sok mindent mérünk, de megint csak ez a sportanalitika, ami az adatoknak a feldolgozását és azáltal történő tanácsadást jelenti, ez azért megint csak ugye az elmúlt 10-15 évben jutott el nagyon-nagyon magas szintre, és aztán ezen a területen ugye a mesterséges intelligencia egyre nagyobb térnyerésével, hát még a lehetőségek azok gyakorlatilag korlátlanok, ami majd aztán jó esetben visszacsatolódik oda, hogy a gyakorlati edzői munkába, az alkalmazott edzéstudományban akkor milyen információkkal bír, ami hasznos lehet az edző számára. Tehát mérni kell, mérni és mérni, ezt mondta egy svájci laktár specialista, amikor itt a Testnevelési Egyetemen tartott jó pár évvel ezelőtt egy előadást. Igen, eddig azt mondtuk, hogy annyi mindent mérjünk, ami még hasznos, és amit át tudunk látni, amiből még megfelelő következtetést tudunk levonni, mert nincs idő arra, meg az ember nem is képes arra, hogy egy óriási adathalmazt villámgyorsan átlásson. Mesterséges intelligencia, az majd képes lesz erre. Mérni már nagyon sok mindent tudunk, és egyre több mindent tudunk. Tehát gyakorlatilag egy sportoló tetőtől talpig lehet méricskélni, akár sporttevékenység közben is, és akkor ránk zúdul egy óriási adatmennyiség. Most ez, hogy csak úgy önmagáért mérünk, az egy klassz dolog, de az úgy haszontalan. Ugye attól, hogy valaki elment mondjuk egy teljesítménydiagnosztikai vizsgálatra, attól még nem lett jobb. Attól lett jobb, hogy az ott kapott információk, azok beépültek a gyakorlati edzés munkába. Ehhez kell az is, hogy az edző ezt megértse, lássa azt, hogy mi a kettő közti összefüggés, hogyan tudja ezeket az információkat majd az edzés tervben megjeleníteni. Nem felejtem el sosem, amikor a Máté mondta ezt is, Szász Máté, hogy talán pont egy kerékpáros olimpiai sportolóról volt szó, és a színlabnál mérték, hogy mekkora teljesítményt tud leadni. Lehet, hogy pont a folyadékháztartásnál, meg az izzadásnál, vagy valahol erről volt szó, hogy be volt ilyen fóliába csomagolva, mindenféle kábelekkel be volt kábelezve, és akkor maximális teljesítményt kellett leadni neki egy, hát bent a színlabnál egy ilyen zárt térben, és akkor tekernie kellett. És annyira komolyan vették ezek a sportolók ezt hogy teljesen elájult. Uh-huh. És akkor felriadt, és nem az volt, hogy úristen, mi történt vele, hanem megvan. Uh-huh. Igen. Igen, vannak, igen. Hál' Istennek olyan sportolók, akik ezt tényleg nagyon komolyan veszik, és arra törekszenek, hogy elmennek, mérnek,
jó az eredmény, nem jó az eredmény, hogyan javítsak, hiszen így fogok előrébb jutni. Egyre többen az élsportban ez nélkülözhetetlen, tehát ez abszolút, ugye itt Kropkó Péter tudnám mondani jó akartam példaként. Akartam hozni jó példának, múlt héten beszéltem a Petivel pont. Na, hát igen, a Péter hozta hozzám egy időben elég gyakran a sportolóit mérésre, és ő mondta azt, hogy neki is német edzője volt, ugye anno, amikor aktív versenyző volt, és ő havonta jár, tehát 3 terheltét, 1 pihenő, 7 diagnosztika. Hogy lássuk, hogy az az edzés munka, az milyen irányba hatott, mi az, amin esetleg a következő ciklusban változtatni kell. És a Peti 56-szoros Ironman, vagy 53, valahol nem, 50 fölött igen, sok. Igen. És ugye már családja is triatlonozik a gyerekek, nagyon szép eredmények. Na és a másik fele ennek a mérjünk sok mindent, meg a diagnosztika, ez az amatőr sportolóknál, hogy ugye akinek kevesebb ideje van regenerálódni, annak még precízebben kellene tulajdonképpen figyelemmel kísérni ezt az egész folyamatot. Csak sajnos ott időnként előfordul egy olyan, hogy a túlzott nagy várakozás, tehát azt mondja, hogy elkezdek edzővel dolgozni, akkor hú, most valami csoda fog történni. És akkor elmegy egy év, oké, fejlődtem valamennyit, akkor következő évben tegyünk hozzá még ilyen edzőt, olyan edzőt, meg ilyen diagnosztika, olyan diagnosztika, és akkor elmegy a diagnosztikára, és akkor nem fejlődött, vagy éppen aktuálisan rosszabb lett, mert ilyen is van, és akkor elmegy a kedve az egésztől. És akkor itt átesik a ló túloldalára, hogy edzésen is állandóan nézi a pulzusadatokat, wattadatokat, és hogyha az most éppen nem azt mutatja, amit ő látni szeretne, akkor jönnek a mentális problémák, és adott esetben az egész sporttevékenységtől elmegy a kedve. Uh-huh. Sajnos ez is előfordul, ilyenkor tud jól jönni mondjuk egy sportpszichológus, és nem feltétlenül az edző a hibás, nem is feltétlenül a sportoló, nem való mindenkinek ez a fajta amatőr versenysport, meg hát ugye aki eddig rekreációs sportoló volt, most azt gondolta, hogy akkor én beleugrom a versenysportba, és akkor rögtön ott is sikeres leszek, vagy nem tudom, az nem így van. Uh-huh. Tehát ezeknek kell egy kifutás, kell akár több év, hogy valamire fel tudjon készülni az ember. Hogy az a valami mi lesz, ugye ez nagyon egyéni, hogy mi az, amit egyáltalán ő az adott életkorban, az adott sport előzményekkel, van, aki nem sportolt egész életében semmit. Van, aki utánpótláskorban, amikor igazából a képességfejlesztésnek a jelentős része meg kellene, hogy történjen mondjuk 21 éves korig, akár a maximális oxigénfelvevő képességgel kapcsolatban, vagy akár más képességekkel kapcsolatban, azt megcsinálta, utána éveket, évtizedeket kihagyott, utána tér vissza mondjuk az amatőr versenysportba, még neki is jó eséllyel, gyorsabban, egyszerűbben fog menni ez a visszaállás, mint annak, akinek az az időszak teljesen kimaradt, és mondjuk 30 évesen a fejébe vette, hogy ő elkezd sportolni. Az nem baj, hogy ezt a fejébe vette, hanem a nem feltétlenül kell neki a versenysportban olyan célokat kitűzni. Tehát a diagnosztika ebben is tud segíteni, hogy az a cél, amit kitűzött, az adott időtávlatban az mennyire reális, mennyire teljesíthető, és egy nagyon fontos gondolat, ami az edzés fogalmában is benne van, hogy mindezt az egészség megóvása mellett. Mert az egészség kárára lehet fejleszteni sok mindent. Ugye látunk ilyet, hogy most a haver lefutotta a maratont, akkor 3 hét múlva lesz egy maraton, de jó, arra menjünk akkor, egyszer, és én még életemben, nem, hanem hogy én még életemben nem futottam egy métert sem, de mondta, hogy figyelj, én lefutottam, ez jó buli lesz, gyere már el, és akkor 3 hétig futogat valamit, és elmegy a maratonra. És teljesíteni fogja, egy kicsit kitartóbb, hát nem lesz egy nagy élmény, a végén élmény lesz, hogy igen, teljesítettem a maratont, hogy lefutottam az kérdéses, mert biztos, hogy lesz benne gyaloglás is, de az is lehet, hogy utána lesz valamilyen mozgatóapparátusbeli probléma, mondjuk a térde az megsínyli, a bokája megsínyli, vagy egyáltalán mentális probléma lesz, hogy na én még egyszer ilyet nem csinálok. Tehát ugye ez a nem ezt megfelelő. Futni nem tanította meg tervezés. Senki, holott azt hiszük, hogy tudunk futni, de ugye mondjuk nem betonon, nem konvers cipőben, nem, tehát ez sok tényezős. Hát ez is rengeteg tényezős, így van. Meg az, hogy fokozatosan hogyan építjük föl a teljesítményt. És amikor pont ma jöttem ide, hallgattam egy német podcastot, és pont arról szólt, hogy edzés periodizáció, és amikor
mondjuk egy szezonvégi pihenőidőszak után a nulláról úgymond elkezdjük megint az edzéseket, akkor nem az van, hogy ha van heti 12 óránk, akkor rögtön beleugrunk, és akkor rögtön, na, akkor most 12 órát edzünk, hanem az szépen fokozatosan el kell, vagy nem az van, hogy egy órát futunk, hanem akkor csak 20 percet futunk, aztán majd 30-at, 40-et, tehát ezt a fokozatosságot azért érdemes. Akkor fociztunk alapozásnak tartani. Hívtuk ezt az időszakot, ugye, amikor volt egy hosszabb kitérő, vagy szünet, tél volt, nem lehetett fotballozni megyei szinten, szóval akkor mindig volt ez a kis alapozás, kis játék, átmozgatás, mit tudom én, és utána jöttek a konkrét. Igen, hát alapozásnak hívják, úgy mondom, úgy szoktam mondani, hogy a konyha nyelven alapozás, szaknyelven előkészítő periódus, ugye, ami a kerékpársportban akár 5 hónap is lehet, úgy mondjuk novembertől március végéig, mert a versenyszezon az mondjuk áprilisban kezdődik, legalábbis így az amatőr sportban, hát az élsportban nem, mert ott már mondjuk februárban is vannak versenyek, tehát ott egy kicsit rövidebb, de a labdarúgásban nincs ennyi idő, ott jó, ha egy hónap van mondjuk így az előkészületekre, és ott már a pihenő időszakban, az off-seasonban már megtörténik ez a alapozás vagy előalapozás egy egyénre szabott mondjuk futóprogram segítségével, amit viszont ugye mérni tudunk a pulzusmérőórával, és aztán azt föl lehet tölteni az internetre, és az erőnléti edző meg tudja nézni, hogy na hát akkor az adott játékos tényleg teljesítette azt a programot, vagy tényleg úgy teljesítette, ahogy az ki volt írva. És a kiugrásokat is látja, ahol meg be lehet avatkozni, hogyha valamit nagyon eltér, hogy figyelj, lehet, hogy valami probléma lesz, ne terheljük most ennyire ezt a sportolót, küldjük el diagnosztikára, nézzük meg, hogy mi a hiba, mert a hirtelen szívhalál után már onnan már nem nagyon lehet visszajönni. Hát igen, ez a sportdiagnosztikának ugye rengeteg változata van, mondjuk azon belül a terhelés diagnosztika, ami a terheléses vizsgálatokat jelenti, tehát nem nyugalomban, hanem valamilyen fajta fizikai terhelés közben végzett méréseket, és annak is több változata van, attól függően, hogy milyen kérdésre keressük a választ. Ha arra keressük, hogy egészséges-e a sportoló, terhelhető-e a sportoló, akkor ez a sportorvosi vagy sportkardiológiai diagnosztika, ezt is egyébként ismerik sokan. Ez mondjuk a terheléses EKG például. Uh-huh. Ugye ez egy nem sportoló ember esetében is létezik, csak ott nem hívjuk sportdiagnosztikának, és nem is kell sportkardiológushoz elmenni. A sportolónak viszont egy terheléses EKG-t is sportkardiológustól célszerű végeztetni, mert teljesen más, hogy terhel, teljesen más, hogy értékel. Tehát a legegyszerűbb példa ez a nyugalmi pulzusnak az esete, ha elmegy valaki egy nyugalmi EKG-ra. Lefekszik a sportoló az EKG-ra, és akkor mit tudom, 42 a pulzusa. Most egy általános kardiológus az frászt kap ilyenkor, és beutalja különböző vizsgálatokra, hogy úristen, maga beteg, holott nem beteg, csak állóképesen edzett. Egy sportkardiológus meg azt mondja, hogy persze, teljesen rendben van. Ez optimális. Egy picit rá kell térjünk itt az energiarendszerekre is. Volt itt már szó a Bio2 Maxról, illetve hát a laktáttal kapcsolatban szeretnék majd többet is kérdezni, de nem biztos, hogy ezzel az emberek tisztában vannak, hogy többféle energiarendszer működik az emberben, és nekünk az lenne a célunk, hogy minél inkább kiaknázzuk ezeket a lehetőségeket. Hoztam egy ábrát hozzá az Edzés Élettan című tankönyvből dr. Radák Zsolttól, és itt látják a kedves nézők is, hogy bizonyos időintervallum ugye az X-tengelyen, az Y-tengelyen pedig az intenzitás mutatja. Ugye eddig arról beszéltünk, hogy izmosak vagyunk, fekvenyomunk, googolunk rövid időszak alatt, és akkor ezt a kreatin-foszfát rendszert használjuk nagy részt, illetve az ATP-t, ami az izmokban van. De hogyha állóképességről beszélünk, akkor ez a rendszer kicsit másképp működik. Hogy jön ide a laktát, és mi ez, hogy anaeróba laktacit? Segíts nekünk kérlek egy picit, mert furcsa egy ábra. Igen, egy első ránézésre furcsa, de szép színes. Alapvetően két nagy csoportot különböztethetünk meg, az aerob és az anaerob energiaszolgáltatást. Az aerob az annyit jelent, hogy aeró, tehát levegő, oxigén van, rendelkezésre áll, tehát nincs oxigén hiány. A másik pedig az anaerob, amikor meg nincs elegendő oxigén, tehát mondjuk úgy, hogy oxigén hiányos állapot van. És az anaerobon belül is van két verzió, a laktacid, ami laktát termelődéssel, mondjuk úgy, hogy tejsav termelődéssel jár együtt, tehát az lesz a végeredménye ennek az energiaszolgáltató folyamatnak, hogy a tejsav termelődik, és van az alaktacid, ami viszont úgy szolgáltat energiát, hogy nem termelődik közben tejsav, viszont nagyon nagy teljesítményleadásra képes, igaz, rövid ideig az illető. Ugye itt láthatjuk ezt az anaerob alaktacidot,
Ennek is a legfontosabb, ugye ezt hívják foszfát rendszernek, ugye kreatin foszfátból és a rendelkezésre, aktuális a rendelkezésre álló ATP-ből, de hát ATP mindig van, mert hiszen az kell ahhoz, hogy, hogy működni tudjunk, tehát ez az energiaszolgáltató rendszereknek a végeredménye, hogy legyen ATP, csak mindegyik rendszer más sebességgel és más mennyiségben állítja elő ezt az ATP-t. A foszfát rendszer az körülbelül olyan 6-8 másodpercig tud energiát szolgáltatni, utána kimerül, aztán a visszatöltéséhez, a kreatin foszfátnak a visszatöltéséhez viszont aerob környezet szükséges, tehát kell, hogy oxigén legyen, és aerob üzemmódban 5 perc, körülbelül 3-5 perc alatt tud 100%-ig ez visszatöltődni, és akkor rendelkezésre áll 100%-ban. Különben 30 másodperc után körülbelül 70%-ra vissza tud ez töltődni. Na most ott érdekes, ott látjuk, hogy az anaerob alaktacid ott a 100% környékén mutat egy ilyen kis csúcsot, és hát az a csúcs az azt jelenti, hogy ott nagyon nagy teljesítményt tud abban a rövid időtartamban leadni a sportoló. Ezt, hogyha végzünk egy ilyen tesztet, úgy hívják, hogy Wingate teszt, ez egy 30 másodperces maximális erőkifejtés, akkor körülbelül 6 másodperc környékén fogjuk tapasztalni a csúcs teljesítmény leadást, úgy hívják, hogy peak power. Ez pont azért van, mert ott az anaerob alaktacid energiaszolgáltatás addig tud hatékonyan energiát szolgáltatni, tehát abban az időintervallumban képes gyorsan ellátni a szervezetet energiával, és akkor képes a szervezet a legnagyobb teljesítményt nyújtani. És utána, ahogy ez lecsökken, ugye nyilván a csúcs teljesítmény is elkezd csökkenni, és akkor az anaerob laktacid energiaszolgáltatás veszi át a dominanciát, ahogy ott mutatod is az ábrán, ami viszont szénhidrátból nyeri az energiát, és melléktermékként laktát fog képződni. Egyébként ez a laktát képződés, ez körülbelül olyan 2 másodpercnél megjelenik már, egyébként látszik is ott az ábrán, tehát olyan, hogy 100%-ban a laktacid olyan nincsen, tehát mondjuk a 100 méteres síkfutást szokták mondani a 9-10 másodperc körül időtartammal, hogy az nagyjából a laktacid, nem, mert ott is a laktacid energiaszolgáltatás már körülbelül 2 másodperc után megjelenik, tehát ez megint csak fontos, és a csapatsportágak számára ez is megint egy lényeges információ, hogy ahol akár labdarúgásban, vagy akár a kisebb pályákon kézilabda, kosárlabda, ott ezeknek a rövid, de nagyon intenzív erőkifejtéseknek van jelentőségük, ott ugye nyilván akkor ez az alaktacid energiaszolgáltatás, ez meghatározó, de hogy miért van szükség állóképességre, hát pontosan azért, amit az előbb mondtunk, mert ezeknek aerob a regenerációja, és az aerob állóképesség, az lesz majd az alapállóképesség, ugye, amire nagy mértékben szüksége van mondjuk egy ultrasportolónak, de ilyen formán jelenik meg mondjuk a csapatsportágakban ennek az alapállóképességnek a jelentősége. Az anaerob laktacidnál is megjelenik az alapállóképesség jelentősége, mert hogy a laktát termelődéssel szemben kell, hogy legyen egy laktát feldolgozó képesség is, és a laktát feldolgozás az megint aerob üzemmódban történik, tehát ott megint az aerob energiaszolgáltató rendszer, vagyis az oxigén jelenlétében történő energiaszolgáltató rendszer fog működni, és annak lesz majd a VO2 max, a maximális oxigén felvevő képesség a mondjuk úgy, hogy a mérték egysége. És ahogy az időben haladunk előre, akkor ugye ez a laktacid is úgy nagyjából lecseng, és megjelenik dominánsan az aerob szénhidrátból, illetve aztán minél hosszabb ideig tart valami, akkor dominánsan zsírból, ugye ezek már mondjuk akár az ultratávú teljesítmények. Azért olyan, hogy csak 100%-ig ez vagy az az energiaszolgáltatás olyan nem nagyon van. Ugye, hogyha mondjuk azt mondjuk, hogy zsíranyagcsere, ott is van mellette szénhidrát égetés, és hogyha a szénhidrát raktárak már nem állnak rendelkezésre, és ez történik mondjuk egy ultratávú teljesítménynél, akkor viszont valahonnan azt a kis különbözetet próbálja a szervezet fedezni, és akkor fehérjéből fogja az energia szükségletet fedezni. A fehérje az viszont nem áll rendelkezésre, az csak izom formájában, és akkor jön az, hogy elfogyasztja tulajdonképpen az izomtömeget, tehát ezért van az, hogy az ultratávú teljesítményeknél ott aminósabb fehérje bevitelre is szükség van pontosan az izomzat védelmében. Illetve természetesen mellette a szénhidrát bevitelt, azt
azt végezni kell, de ez már sportdietetikai kérdés, ami nem a szakterületem, úgyhogy nem akarok ebbe részletesebben én belemenni. Most három dolog is így megütött a fülem, és javíts ki kérlek, hogyha tévedek. A picit visszakötök a konditermi edzésre, mert tudom, hogy sokan hallgatjátok konditermi edzők. Az, hogy szettek között pihenjetek legalább 3-5 percet, az az optimális, maximális teljesítményért fontos. De tejsav, az folyamat keletkezik bennünk, tehát nyugalmi állapotban is képződik tejsav. Tehát a tejsav nem egy ördögtől való dolog, és nem az izomláznak a mértékegysége, ha jól értem, mert ugye ez régen így volt, hogy azt hittük, hogy azért besavasodunk, és akkor tejsavunk van, és akkor izomláz az egy ilyen melléktermék, és attól minél gyorsabban szabaduljunk meg, mert ez a tejsav majd vissza fog egy körforgás keretében jutni, és újra cukor lesz belőle, és ugye újra felhasználható üzemanyagként. Igen. Így van, csak ezeket a rendszereket meg kell edzeni. Uh-huh. Tehát ugye amikor beszélünk zsíranyagcsere edzésről, az a tartós, alacsony intenzitású edzésmunka. Na most az azért van, hogy megtanítsuk a szervezetet, hogy hogyan tud hatékonyan előállítani zsírból energiát, minél nagyobb teljesítmény leadásnál, minél gyorsabban, minél hosszabb ideig. És az összes többi rendszerre is ez vonatkozik, hogy meg kell tanítani a szervezetet, hogy ahhoz hatékonyan hozzá tudjon nyúlni, vagy éppenséggel az ott keletkezett melléktermékeket hogyan tudja hatékonyan feldolgozni. Igen. És visszaforgatni. Ez nagyon fontos, hogy képzeljük el, hogy fekve nyomunk 10 ismétlést, ugye ott nem fogjuk a zsírt annyira felhasználni, tehát aki azért megy le edzeni, hogy zsírt használjon intenzíven, neki nem egy rövid, gyors edzést kell lenyomnia, hanem egy ilyen moderát, tehát a futópadon sprintelni folyamat az nem célszerű mondjuk zsírégetés szempontjából, hanem akkor inkább egy ilyen moderát séta, és vagy hit edzés, ami... És az összterjedelme az edzésnek minél hosszabb, annál inkább megy akár a zsíranyagcsere, akár az állóképesség fejlesztés irányába, tehát hogyha mondjuk konditermi erőfejlesztést végzek fél óra időtartamban, az nem fogja nagyon az állóképességet javítani. Ha most mondok direkt egy hülyeséget, ha ezt 3 vagy 4 óra időtartamban tennénk meg, teljesen mi most erőfejlesztésre mentünk oda, de 3-4 óra alatt annak már lesz egy állóképességi vonzata, és annak már lesz azért egy zsíranyagcsere vonzata, hiszen magas intenzitás nem tudunk órákon keresztül fenntartani. Tehát ha bármilyen edzést végzünk, de sokáig, akkor az nyilván abban lesz egy jelentős extenzivitás, tehát lesz egy alapállóképességi szakasz. Viszont, hogyha megedzük rendesen az állóképességünket, akkor csökken az idő, amit el kell töltsünk mondjuk pihenőidővel, és akkor újra nagyobb teljesítményt tudunk leadni. Tehát az kettő szorosan összefügg. Tehát kell kardiózni, kell erőt fejleszteni. Így van, a kardió nagyon jó, hogy mondtad, ugye ez az alapálló képességgel összefüggés, a VO2 maxszal is az oxigénfelvő képessége, annak a centrális része, a központi része, hogy az oxigénfelvő képesség az 3 nagy szervrendszerből áll össze, az egyik a légzőrendszer, ahol az oxigén bejut a szervezetbe, a következő lesz a szállítás, ez a keringés, az oxigénnek az elszállítása, és a harmadik pedig, ahol az oxigének a felhasználása történik, ez pedig az izmokban, a mitokondriumokban. Igen. Történik. Hú, nagyon jó lenne belemenni ebbe, de már látom, itt kevés időnk van, hogy mitokondriumok, hogy lehet, miért fontos az, hogy a számukat gyarapítsuk, hogy lehet a számukat gyarapítani, hogy lehet izomrostokat így variálni egymással. És hogy lehet az, hogy még azok a mitokondriumok hatékonyan is működjenek. Igen. Ezt direkt mondom, mert ugye azt mondják, hogy régen volt a terjedelmi munka, alacsony intenzitású, nagy terjedelmű edzés, most meg az ott a high volume training, és most meg van a high intensity training, és azt mondják, hogy hát a high intensity training az nagyon jó, mert kiváltja ezt az alacsony intenzitású nagy terjedelmi munkát, tehát rövidebb idő alatt hatékonyan tudok alapálló képességet fejleszteni. A hír igaz, de... És akkor itt jön az érdekesség, hogy a mitokondriumoknak a számát, a mitokondriális sűrűséget, azt inkább az alacsony intenzitású nagy terjedelmű edzés fejleszti, és a mitokondriumoknak a hatékony működését pedig a magas intenzitású VO2 max 90-100% környékén történő edzésmunka fejleszti. Tehát magyarul ez nem váltja ki egyik a másikat, hanem szükség van erre is, arra is, tehát kiegészíti, így van. Igen. Tehát ezt egy átlag hobbi edző is, vagy hogy edzőterembe járó ember is, tehát akkor be tudja magának építeni a mindennapjaiba, hogy tényleg nem csak arról van szó, hogy nagy erőkifejtés rövid idő alatt, mondjuk egy óra alatt, hanem tessék olyan napot is csinálni, amikor az állóképességet edzük, mert ezzel
javítjuk a mitokondriumok számát, javítjuk az energiatermelésünket, javítjuk a zsírfelhasználásunkat, hiszen az a célunk, hogy eltoljuk, és hogy miért foglalkozunk a laktáttal, itt jön tulajdonképpen képbe, hogy az a célunk, hogy eltoljuk ezt az energiafelhasználást, ugye abba az irányba, amiből sok van rajtunk, mert ugye a zsír az 9 kalória per elégetett gram, a szénhidrát 4, tehát dupla annyi energiánk van, hogyha zsírt optimálisabban tudunk felhasználni. Az igen. Meg oxigén igényes oxigént folyamat. Oxigént igényel, és tovább tart a folyamat, de hát ezért van az, hogy alacsonyabb intenzitás, vagy ez relatív, hogy az alacsony intenzitáshoz minél nagyobb teljesítményleadás társuljon, tulajdonképpen ez lenne a cél. Jó, és akkor itt rá is kötnék egy picit a laktátra, bár most említettük, hogy ez számunkra ez egy fontos hát melléktermék tulajdonképpen, de hogy hogyan is lehet ezt mérni meg, hogy hoztam ezt a két nagyon érdekes ábrát. Annyi jelölés van rajta, és nehezen igazodik el rajta esetleg valaki, de a provokatív kérdés. Van ilyen, hogy laktát küszöb? Tehát van egy pont, amitől kezdve megváltozik? Van is, meg nincs is. Tehát ilyen pontok, ilyen küszöbök a élettanilag nem léteznek, tehát nincs az, hogy eljutottunk, mit tudom én, a 142-es pulzusig, és akkor 143-as pulzusnál már valami teljesen más történik. Nem, ezek így átfedésben működnek egymással ezek a történetek. Ezek az éles határok, a küszöbök, ezek azért kellenek, hogy egymástól mondjuk az egyéni intenzitási célzónákat el tudjuk választani. Élettanilag nem így működik, de megint csak a gyakorlati edzői munka szempontjából viszont ezek fontos határvonalak. A laktát küszöbnek akkor hívunk egy ilyen küszöböt, hogyha laktát méréssel határozzuk meg, hogyha maszkkal, spiroergometriával, gázcsere alapon, tehát a felvett oxigén és a széndioxidnak, a kilélegzett széndioxidnak az arányát nézzük, akkor viszont ventilációs küszöbnek hívjuk, akkor az nem LT, hanem VT, és egyébként nagyjából ugyanaz a két megközelítés, itt most a laktát alapú megközelítést látjuk az ábrán, és azért fontosak ezek a küszöbök, hogy el tudjuk egymástól határolni az aerob zónát, az anaerob zónát és a kettő közötti aerob-anaerob átmenetet, illetve azon belül mondjuk az aerob zóna, amit más néven alapálló képességi zónának is hívhatunk, azon belül egy aerob extenzív és egy aerob intenzív tartományt tudjunk elkülöníteni, és itt amiről beszéltünk, hogy VO2 max fejlesztés, hogy alapálló képességfejlesztés, hogy zsíranyagcsereedzés, vagy éppen a keringési rendszernek az erősítése, az itt ebben az aerob extenzív zónában kell, hogy történjen. És ezért fontos ezeket a küszöböket és zónákat meghatározni, hogyha valaki hatékonyan szeretne ilyen edzésmunkát végezni, akkor ott neki abban az egyéni célzónájában kell működni az adott edzés feladat során, végrehajtása során. És akkor itt van ez a bizonyos VO2 max zóna, ez pedig ott van a jobb oldali ábrán látszik az LT2 és az LT3, gyakorlatilag ott a kettő közötti tartomány, de főleg az LT3-hoz közel, az lesz majd ott igazából ez a VO2 max tartomány. Ott már akkor tehát a 100%-ot már súroljuk? Igen, ott az LT3 környékén ott elvileg az köthető a VO2 max 100%-ához, aztán fölötte ugye van ez a vörös zóna, ez az anaerob zóna, ott is lehetne ezt fejleszteni, csak az mondjuk hobbi amatőr sportolók számára nem annyira ajánlott, mivel hogy ott egyrészt nagyon nagy a laktát termelődés, és annak nagyon nagy a regenerációs igénye. Na most mondtuk ugye, hogy az élsportoló ráér regenerálódni, hiszen az a munkája, van edzése, x óra, és mellette belefér a regenerálódás, de aki mellette 10 órát dolgozik, 8-at már kevesen, mondjuk 8-10 órát dolgozik valaki, az mind akkor a regenerációs időből veszel. Ráadásul, amikor azt mondjuk, hogy a terhelés és a pihenés megfelelő aránya, akkor a terhelés alatt nem csak az edzés terhelést értjük, tehát ezt is sokan elfelejtik, nagyon fontos, hanem a napi összterhelést. És ugye van, mondjuk legyen 8 óra munka, 2 óra edzés, nem a 2 óra edzéshez kell meghatározni a pihenőidőt, hanem a 8 plusz 2 óra stresszhez, és az már 10 óra. És egy 10 órás össz stressznek a regenerációs szükséglete az más, mint a 2 óra edzés stressznek. Hát, valóban, hétköznapi emberként, aki törődik az egészségével, és el is jár még mondjuk edzeni is, neki ez a
alvás, ugye, mert ha még mondjuk reggel is megy el edzeni, mostanában úgy csinálom, hogy utána kislányommal is tudjak foglalkozni otthon, azért nincs meg az a megfelelő állóképp, vagy pihenési idő, és egy idő után úgy érzi az ember, hogy hervad el, mint a virág, mert ilyenkor meg kell szünetet tartani, tehát túl sok a stressz. Minden szempontból a legfontosabb regenerációs eszköz, a leghatékonyabb, és egyébként a legolcsóbb is az a kielégítő mennyiségű és kielégítő minőségű alvás. Tehát jó minőségű alvás legyen, és megfelelő időtartamban. És az a megfelelő időtartam az, hát az nagyjából, amit emlegetni szoktak, az a minimum 8 óra. Uh-huh. Tehát 8 óra körüli. Most ha valaki rendszeresen 7 órát alszik, lehet, hogy az adott személynek az elegendő, de az 5 meg a 6 óra az biztos, hogy nem. És ez nagyon sokszor ennek a rovására megy egy amatőr sportolónál, ugye napi mondjuk 10 óra munka, meg család, és akkor valamikor edzeni is kéne, mert hogy én versenyekre készülök, és akkor szokott az lenni, hogy mondjuk reggel 4-kor fel kell, és akkor neki áll mondjuk kerékpározni otthon görgön, vagy szobakerékpáron, vagy akármin, vagy elmegy futni hajnalban, és ez... Hát ugye itt érezzük, hogy azért a terhelés és a pihenés az nincs megfelelő arányban. Felteszem a provokatív kérdést, bár tudom a választ, és így nehéz. Ez kőbe van vésve, hogy mondjuk 4 millimolnál jelenik meg a laktát, vagy 2-nél? Mert hallgattam már előadásodat, és tudom, hogy nem. Ez egy nagyon jó, hogy megkérdezted egyébként, mert ez egy olyan dolog, amire mind a mai napig előszeretettel hivatkoznak, hogy hát a 4 millimolos anaerob küszöb. Még komoly sporttudományi szakemberek, vagy szakkönyvekben is felbukkan ez időnként. Az a probléma ezzel, hogy ezt 1976-ban egy dr. Alois Mader nevű hát német sport szakember, sportorvos határozta meg. Az akkori kutatása és az akkori mondjuk úgy, hogy a tudás alapján, és valóban ebből született egy tanulmány, és azt mondta, hogy az aerob-anaerob küszöb az a 4 millimolnál van. Uh-huh. És akkor ez így terjedt el a köztudatban, ez egy, úgy hívjuk egyébként, hogy egy fix küszöb koncepció, tehát hogy egy fix laktát értékhez kötünk valamilyen küszöböt. Aztán 2 évvel később Kindermann, szintén német sportorvos, meg meghatározta, hogy akkor az aerob küszöb meg 2 millimolnál van. Hoppá, na most a probléma az, hogy akkor így már van egy aerob, meg egy anaerob küszöbünk. A probléma az, hogy egy körülbelül 8-10 évvel később maga Mader cáfolta meg ezt egy kutatásban, csak erről már nem beszél senki. És akkor ők elkezdtek a maximális laktát steady state-tel, a maximális laktát egyensúllyal foglalkozni. Tehát azóta megjelent egy másik helyen, hogy a hír igaz, de, megint csak azt tudom mondani, és ezt maga Mader írta le, hogy az akkor 4 millimol, ha futásról beszélünk, akkor 4 millimol, ha csak azzal a tesztprotokollal hajtjuk végre a mérést, amivel ők akkor ezt kutatták, csak azon a Siemens futószalag ergométeren. Ez, ha értjük akkor már, hogy ez mennyire nem igaz. Tehát, hogyha csak ez, és akkor 4 millimol, akkor ez nincs ilyen, hogy 4 millimolos küszöb. Egyébként ugye 76-ban volt ez, 79-ben pedig Josef Keil, aki szintén német freiburgi sportorvos, bevezette az individuális küszöbnek a fogalmát, ami azt jelenti, hogy az egyénnek a saját laktát termelődése és feldolgozása, tehát a saját laktát görbe karaktere alapján határozza meg ezeket a pontokat, vagy ezt a pontot, és az már úgy igaz, tehát ez is személyre szabott, mint ahogy a sporttáplálkozás is személyre szabott, mint ahogy a mentális rész is személyre szabott, hiszen, vagy akár a pedagógiai megközelítés az edző részéről az egyikre. Szigorúan kell nézni a másikat, meg kell simogatni, ugye ez is egyénre szabott, vagy éppen a maga az edzés terhelés is egyénre szabott, hát ezért egyénre szabott az edzés terhelés, mert a laktát termelődés és a laktát feldolgozás is egyéni. Uh-huh. Ez nagyon sok mindentől függ megint csak, akár csak az izomra, már emlegettük az izomrost összetételt, ugye, hogy a lassú gyorsostok, és a gyorsostok azok termelik mondjuk a laktát, ott a lassúak meg inkább fel tudják használni. Tehát az, hogy kinek milyen arányban vannak ezek, ki milyen típus, de egyébként a genetika is nagy mértékben számít, mert akár az állóképességi teljesítmények hátterében, ugye, milyen genetikai kombinációk vannak, úgyhogy nagyon-nagyon sok minden
határozza ezt meg, ezért az individuális küszöbb megközelítés a fix. Ez az FTP-ről beszélünk jelenleg? FTP, igen, ez a maximális laktáz steady state, hogyha megnézzük, ez az LT2 egyébként, most már ez a modernebb megközelítés, tehát hogy ne legyen annyiféle elnevezés, ugye itt a baloldali ábrán látunk négy küszöböt, egy LT-t, egy IAS-t, egy FTP-t és egy ANS-t, egy laktát küszöböt, egy aerob küszöböt, egy funkcionális küszöböt és egy anaerob küszöböt. Na most ebből a háromra igaz az, hogy mivel laktát alapon határoztuk meg, ezért laktát küszöbnek hívhatjuk, és akkor itt, ami a baloldali ábrán LT-ként, laktát küszöbként szerepel, ez a laktát görbének az első alsó töréspontja, ahol elkezd emelkedni tulajdonképpen ez a laktát görbe, az lesz az LT1, a funkcionális küszöb, ami mögött a maximális laktát egyensúly jelensége áll, az lesz az LT2, és az anaerob küszöb, ott a VO2 max 100% a környékén, az lesz az LT3, és hogyha ugyanezt gázcsere alapon, akkor VT1, VT2, VT3-nak hívjuk. Az LT3 az nem elterjedt annyira, a VT3 az már létezik, de most annak a laktát alapú megfelelője lesz ez az LT3, ez a laktát görbének a felső töréspontja, ahol, mivel hogy ott a laktacid zónába lépünk, tehát ott a laktát termelődés az nagy mértékű lesz, és ugye a laktát feldolgozás az már csak egy bizonyos mértékű, ezért ott lesz egy hirtelen egy laktát koncentráció emelkedés, egy felső törés. Ahogy készültem erre a beszélgetésre, próbáltam válogatni, hogy miről is beszéljünk, mert kicsit nagyon összetett ez a téma, és találtam egy tanulmányt, ami azt mutatta, hogy a laktát szint összefüggésben van a döntéshozatallal is, tehát az agyi neuronok erőszeretettel dolgozzák fel a laktátot, de van egy szint, amikor már túl sok van, és akkor ez meglátszik egy sportolón is, gondolom, hogyha nem olyan ügyesen dolgozza fel a laktát, akkor tényleg ő is egy picit ilyen kókattabb, vagy nem is tudom, hogy mondjam, ez ilyen. Hát igen, meg azzal, hogy van-e oxigén hiány. Igen. Például, ugye, és akkor itt a fáradás, meg egyéb mechanizmusokról lehetne beszélgetni, és ugye ez történik mondjuk a labdajátékokban, csapatsportokban is, amikor már nem megfelelő döntést hoz, nem tudja ellátni mondjuk a taktikai feladatát, nem megfelelő lesz mozgás koordinációs zavar, nem megfelelő lesz a technikai végrehajtás. Szoktam ezt a hülyeséget mondani, hogy mondjuk kapura lő a labdarúgó, és kidönti vele a szöglet zászlót. Jó lövés, bedobás van ilyen. Igen. Vagy ugye átveszi a labdát, és elpattan 10 méterre, tehát ez már a koordinációs zavar, és igen, így van akár a laktát termelődés is probléma lehet, akár maga az oxigén hiány, és itt jön a képbe a regenerációs képessége, ahogy te is mondtad, és ez viszont az alapálló képességet jelenti, vagy azzal van összefüggésben. Maga az állóképesség, ez talán még fontos, ez két dolgot jelent. Egyrészt a fáradással szembeni ellenálló képességet, tehát egy tevékenységet minél tovább tudunk úgy végezni, hogy a végrehajtás színvonala az nem csökken, vagy csak csekély mértékben csökken. Tűrés. Az is beletartozik persze, tehát de az ultrasportolók esetében ez egy nagyon fontos tétel a teljesítményfaktorok közül, hogy bírja pszichésen azt a monoton terhelést. De benne van a laktátfeldolgozó képesség is, meg egyebek, és a másik fontos, hogy és a terhelés befejeztével gyorsan képes regenerálódni, tehát állóképesség egyenlő fáradással szembeni ellenálló képesség és a gyors regenerálódás képessége. És mivel csapatsportokról is beszélünk, itt fontos megjegyezni, hogy a regeneráció az sok területen megjelenik, ugye megjelenik például egy edzésen belül. Tehát valaki elfárad az edzés elején, akkor nem bírja végig az edzést. Ugye logikus, tehát edzés közben kellene regenerálódni. Megjelenik az edzés feladaton belül, ha mondjuk ez egy résztávos feladat, teljesen mindegy, most labdával, labda nélkül akárhogy, vagy egy futó résztávos edzés, vagy egy kerékpáros résztávos edzés, hogy azt tud jó minőségben résztávos edzést végezni, aki a résztávok között tud megfelelően regenerálódni. Megjelenik például egyik edzésről a másikra. Ugye ma van, akár van olyan, hogy napi két edzés van, akkor a két edzés között hogyan tud regenerálódni, vagy egyik edzés napról a másikra hogyan tud regenerálódni. Vagy egyik mérkőzésről a másikra, és akkor jönnek a sorozatterhelések, ugye amikor egy világversenyen, egy tornán nem szerepel jól a magyar csapat, mert a harmadik mérkőzést már nem bírtuk, ugye akkor ez is regeneráció, ez is alapálló képesség kérdése, és ami a legfontosabb, és ahova visszakanyarodunk, bár már utaltam rá korábban, az pedig az, hogy a mérkőzésen belüli regeneráció az mennyire fontos, és ez függ aztán azzal össze, ami az állóképességnek az első fele, hogy a teljesítményt milyen hosszan tudja fenntartani, a magas szintű teljesítményt. Ugye aki elfárad a 60. percben a labdarúgó mérkőzésen, az nem tudja a következő mondjuk
minimum 30 percben ugyanazt a teljesítményt nyújtani, amit mondjuk az első fél időben még tudott. Uh-huh. Tehát ezért mérkőzés közben is kell tudni ez folyamatosan regenerálódni. Egy edző lehet, hogy ezt látja, hogy látom elfáradt, de lehet az, hogy a kispadról mondjuk egy diagnosztikai szakember azt mondja, hogy őt most pihentesd egy picit. Tisztában vannak ezzel? Hát vala? Ez akkor működik jól, és ez sokszor még azért Magyarországon, így a performance teamben, ez még azt tapasztalom, illetve erőnléti edző kollégákkal beszélgetve ez jön vissza, hogy bizony még nem működik ez tökéletesen, mondjuk a vezetőedző és az erőnléti edző közötti párbeszéd. Mert ennek a csapatmunkának akkor van értelme, hogyha ezek kiegészítik és használják egymást, rossz kifejezéssel élve. Tehát magyarul, amikor mondjuk az adott mérkőzésre összeállítja a kezdő csapatot a vezetőedző, akkor konzultál az erőnléti edzővel is, hogy te figyelj már, hát ez most milyen állapotban betegyem, ne tegyem, uh-huh. vagy ha beteszem, milyen posztra, milyen feladattal tegyem be, hogy oké, lehet, hogy tudjuk, hogy a 60 percet fogja bírni, de azt viszont végig tudja robotolni, vagy be kell tenni, mert labda biztos megtartja a labdát, de ne futtassam olyan sokat, tehát ne olyan feladatot vagy pozíciót vagy posztot adjak neki, ahol rengeteget kell futni, hanem inkább legyen az a feladata, hogy tartsa meg a labdát és azt oszta szét, de ne kelljen rohangálnia, ugye ez lehet egy középpályás például, akinek egyébként sokat kell rohangálni, de lehet olyan helyre eltenni, ahol más a feladat. Nem akarom itt a sportági edzőknek a szerepét átvenni, mert sokszor ez a félelmük, hogy majd akkor nekem megmondja az erőnléti edző. Nem. A döntés végeredményben mindig a vezetőedző és a felelősség is, sőt, tulajdonképpen a csapatnak az erőnléti állapotáért is a vezetőedző felel, nem az erőnléti edző, mert az erőnléti edzőnek is a főnöke tulajdonképpen a vezetőedző egyrészt, másrészt pedig, hogyha jól dolgozik az erőnléti edző a konditeremben, vagy az általános kondicionális képességek fejlesztésével, de a labdás edzéseknek az intenzitása nem éri el a kívánt színvonalat, akkor a sport teljesítmény megint nem lesz jó, uh-huh. mert ugye neki nem a konditeremben kell jónak lennie, hanem a pályán. Tehát igen. ezért fontos ez a szimbiózis az erőnlét az és a labdás edzés között. Az adat meg onnan jön, de most már jön adat ugye a labdás edzésekről is, akár magáról az edzésről, akár a mérkőzésekről is, tehát ezért kell akkor ott az analitikai szakember, és ezért van az, hogy visszajutottunk ide, hogy egy performance team, és a team munka, hogy folyamatos konkrét kommunikáció legyen, és a döntésekbe, és ez a fontos, hogy a sportanalitika is, meg a sportdiagnosztika, vagy azon belül mondjuk a teljesítménydiagnosztika is, ezeket a vezetőedzői döntéseket kell, hogy támogassa. Hú, de komplex. Hát nálunk ilyen nem volt gyerekkoromban. Ugye? Nem, igen. Remélem, hogy ebbe az irányba megyünk. Egy fontos dologról nem beszéltünk még. Hogy tudunk laktátot mérni? Tehát, hogy ez hogy működik? Be kell feküdni a kórházba, vagy mi történik? A laktátmérés az egy viszonylag egyszerű dolog. Ugye egy csepp hajszáleres vérből, tehát kapilláris vérből történik, tehát uh-huh. nem kell megijedni, ez nem olyan vérvétel. Nem invazív, csak pici hát szúrás. Egy pici szúrás, igen. Általában a fülcimpából szoktuk, ott nincsenek olyan idegek, mint az újbegyben, uh-huh. meg az kevésbé is zavaró. Labortesztnél ugyanezt történik, ott levesszük a vért, és van olyan, hogy pályateszt, ott van egy ilyen hordozható kis kézi laktátmérő, azzal tulajdonképpen az edző is tudna mérni, eredetileg arra találták ki, vagy akár a sportoló uh-huh. magának is tudna edzésen laktátot mérni, az egy viszonylag egyszerűbb dolog, mint a vércukormérés, akkor valószínűleg magának újbegyből fogja venni hozzá a vért. Az edző az inkább fülcimpából, ott egy dologra kell vigyázni, hogy hát azért ugye ez fertőzés veszélyes, tehát nem lehet ezzel játszadozni, meg nem lehet ugyanazzal a tűvel megszúrni. Igazából Magyarországon ez még jelenlegi szabályok szerint nem is igazán működhet, de gyakorlatilag ez hülyeség, mert pont ezért találták ki a mobil laktátmérőt. Tehát ezt meg kell tanítani, ugye Németországban egy ilyen laktátdiagnosztika kurzuson ott vannak erőnléti edzők, vannak személyi edzők például, akik mondjuk fitnessteremben méricskélnek, komolyan, vannak sportorvosok, stb. Tehát használják, ez egy létező dolog. Sőt, olyannyira használják, hogy ugye mindig arról beszélünk, hogy a terhelés szabályozásban használjuk mondjuk a pulzuskontrollt edzés közben, vagy mérünk teljesítményleadást, ugye a kerékpárban egyértelmű, most már futásban is jó pár éve létezik a wattmérő, vagy éppen a futók mondjuk tempó alapon edzenek, de most már egyre többen is jön vissza
a laktát alapú terhelés szabályozás, tehát edzés közben is mérjük, nem csak a résztávos edzéseknél, hanem ezeknél a bizonyos extenzív alapálló képességi edzéseknél is, hogy tényleg azon a laktát szinten dolgozik-e a sportoló, ami a fejlesztéshez szükséges. És ezek orvostechnikai eszközöknek vannak minősítve? Vagy még hát van olyan, ami igen, mondjuk a laborkészülék, a kézi laktát mérő az talán az nem biztos, hogy orvostechnikai eszköz, ebben vagyok otthon, de mondjuk a fut a pályán egyik játékos, kihívja az edző, hogy álljál meg légy szíves 2 percre, gyorsan főcimpán egy apró kis szúrás, nézi, 4,9, nem tudom, mondtam egy számot. És lényegében akkor ez történne, igen. És nyilván akkor lassítsen, gyorsítsen, pihenjen. Nem a vezetőedző, pihenjen, hanem egy csapatnál nyilván el is megvan a szakember. Hallottam már, hogy van, ahol a masszőr az, aki a laktátméréssel foglalkozik, van, ahol van egy sporttudományi csoport, ugye ez lenne a kívánatos a legtöbb profi csapatnál, hogy legyen külön egy sporttudományi részleg, és akkor ott erre megvannak a szakemberek. Ugye pont ez a laktátméréses pályateszt egyébként, ugye ez a labdarúgásban egy elég népszerű Magyarországon, amikor Ben Stark volt a szövetségi kapitány, illetve az MLS-nek a szakmai igazgatója, akkor ő ugye német edző, hozta magával ezt a laktátméréses tesztet, és akkor erről cikkeztek, hogy hú, hát ez fantasztikus dolog, pedig ez már évtizedek óta egyébként elérhető volt. 56-ban volt. 56-ban, igen, van olyan szakirodalmi utalás, ami azt mondja, hogy 56-ban az NDK-ban az első laktátméréses lépcsőtesztet akkor hajtották végre, de Magyarországon is 60-as, 70-es években is már működött, meg 80-as években, pláne a sportkórház voltak pályatesztek is, hogyha egy válogatottnak vagy egy klubnak szüksége volt ilyen pályatesztre, akkor kivonultak egy kis lakókocsival, és akkor ott elvégezték ezeket a méréseket a szakemberek. Úgyhogy ez nem egy újdonság. Most, amiről leginkább lehet hallani, ugye ez a Liverpoolnál Szoboszlai Dominik, hogy ezen a laktáttesten, ami tulajdonképpen egy állóképességi teszt, ő volt a csapatban szerintem a második legjobb. Uh-huh. Úgyhogy látszik is a teljesítmény. Látszik hogy a teljesítmény. Na most ugye hát a Liverpoolnál is a vezetőedző, ugye Jürgen Klopp jelen pillanatban még ő is német, illetve az erőnléti stábjában is ez a német vonal van meg. Nem is kapcsoltam össze hirtelen. Igen, úgyhogy nem véletlen, hogy ott ez a laktátméréses teszt, ez ennyire működik. Szuper. Sajnos lejárt az időnk, pedig ez egy nagyon-nagyon hasznos és jó beszélgetés. Nagyon szépen köszönöm ezt a sok információt, remélem átláthatóvá, érthetővé tettük a laktát, küszöböt, és hogy miért fontos ezzel foglalkozni. Bármi kérdésetek van, kérlek tegyétek fel a YouTube videó alatt, értékeljetek minket Spotify-on, ott ilyen kis csillagocskákkal lehet, meg ott is van videós változat, jelezzetek vissza, bármi szakmai kérdésetek van, én Tibornak el fogom küldeni, és akkor megkérjük, hogy válaszoljon nekünk. Úgyhogy köszönjük szépen a figyelmet. Azt hiszem, hogy ennyi fért már a Builder Podcastbe, jó? Köszönjük szépen a figyelmet, sziasztok! Én is köszönöm mindenkinek a figyelmét, remélem, hogy tudtunk olyan hasznos információval szolgálni, ami mindenki számára érdekes, és a gyakorlati, akár sportolóként, akár edzőként a gyakorlati edzésbe, edzés munkába át lehet ültetni. Engem meg lehet találni a Facebookon leginkább, van egy Fülöp Tibor Training nevű Facebook oldalam, és ott vagy a privát Facebook oldalamon is nyugodtan, ha bármi kérdés van, akkor keressetek, illetve hát vagyok a YouTube-on is, van egy saját csatornám, de hát valahogy eljut hozzám, igen, az információ, igen. Hogyha... Kövessétek, mindenképp érdemes, ajánlom a Facebookot, kérdést. Instagramot, YouTube-ot is, nagyon sok hasznos info van, és vannak új képzések is, amit kollégáddal is tartasz, de nem lövöm a point, vagy az már megvolt? Említettem, Papkároly erőléti edző kollégámmal tartunk egy 8 napos képzést, elméleti és gyakorlati képzést 8 alkalommal. Ennek az elméleti része az zömmel online, viszont visszanézhetőek a felvételek, a gyakorlati az meg ugye nyilván gyakorlati, ez kimondottan az állóképességnek a különböző aspektusait taglalja, tehát aki állóképesség témában szeretne elmélyedni, annak ezt az Endurance Specialist képzést tudom ajánlani. Szuper. Kövessétek Tibort, tegyetek fel kérdést, ha valami nem tiszta, és akkor eljuttatom hozzá. Köszönjük szépen a figyelmet. Sziasztok! Köszönöm szépen, sziasztok!